Stop! Stop! Nem fog egyik se megvédeni. Gyere. Azt, hogy megijedek tőle. Nézd, egyik se fog beleavatkozni. Nem bombajok. Nem az emese egy ilyen kis kukasztól nem jár. Ez meg trehány vagy. Bum, bum, bum! Gyerünk is még beleavatkozni. Úgy rigálj! Sámman! Gyerünk, komoly legyél! Hozzak zsebben, Nem leszik a tévét! Na mi van? Már fog lesz málogni, ne félj. Bazd meg, akkor felakasztom magam, meg a paktot is már. Milyen? Üsd le a nagyjás pont! Ez mind a te haverod, nem fog megvédeni egyikkel. Ilyen beszari vagy. Gyerünk. Nem mutat, hol van tényleg. Üsd meg, gyerünk. Üsd meg, ne legyél ilyen beszari. Vágd már pofon! Üsd meg, gyerünk. Állj egy pofon legyen már magába. Üsd meg. Tina, jön a fató! Állítsátok le! Tibi, ne szarjál. Ne engedjétek ide! Ne engedjétek ide! Fatto ne osztai tamo! Már meg, bazd meg! Várjál! Csak mondok valamit. Az majd úgy. Csak ennyit. Csak ennyit. Öreg anyám is többet tud! Csak ennyit tudod bakom az anyádat? Üsd meg! Gyerünk! Ne legyél ilyen beszél, üsd meg! Üsd meg, te rómadik, hogy megbakom az anyádat! Eresztem! Gyakorlatilag nem kell, te! Nem baj, hagyjad! Megértem leszünk. Hát ugye mind a cipő. Én tudom. Óóóó! Megütöttelek, üsd meg! Gyerünk! Gyerünk! Megütöttelek, üsd meg, bazd meg! Mire vár? Hogy lesz ilyen beszari lány, tu üsd meg ilyet? Gyerünk, üsd meg! Szépen mondtam, lányokat nem viszem. Ne nézd lánynak, lefosom én azt! Gyerünk! Nem viszlek. Hogy lesz ilyen beszari? Gyerünk! Dávid! Dávid, hagyjad! Dávid! Dávid! Hagyjátok! Dávid! Ki kezdtél vele?